harmadik biosztály tanulói a kis verégről és a fenyőfáról adnak elő egy jelenetet, majd egy szép karácsonyi dal eléneklése után verssel és tánccal zárják műsorukat. Hú, de hideg van, nincs is rosszabb éjszak, mint a tél. Hol találok egy kis eleséget? Nini, hát ez meg hogy kerül ide? Mik ezek a furcsa lógók az ágaidon? Kikérem magamnak, ezek nem lógók, hanem díszek. Decemberben az emberek mindig ilyen csillogó gömbökkel díszítik fel az ágaimat. Milyen nevezetes alkalom van, hogy neked nem elég a saját szép zöld ágad, hanem még díszítés is kell rá. Jaj, látszik, milyen ótondi vagy, nem hiába mondjál buta verém. Na, ne sértődj, mert csak vicceltem. Tudod, ma az emberek legkedvesebb ünnepe van, a karácsony. Karácsony? Miért szeretik azok az óriás lények pont ezt a napot annyira? Tudod, ilyenkor az emberek örülnek és boldogok, nem bosszantják egymást, kibékülnek. Azt mondják, ekkor született a megváltó. Gyere, bújj gyorsan az ágaim alá, és figyeld meg, igazat mondtam-e. Hova is tegyük az etetőt? Talán itt jó lesz. Fognak örülni a madárkák, bizony ebben a hidegben nem lehet könnyű az életük. Jó ötlet volt elkészíteni az etetőket. Most már csak azt kell megbeszélnünk, ki mikor viszi bele az eleséget. Szerintem ezzel nem lesz gond. A többiek is biztosan vállalják majd a madarak etetését. Hű, de elszaladt az idő. Szaladjunk mi is haza. Vajon mi lesz a fa alatt? Olyan izgatott vagyok. Gergő, tényleg neked volt igazod? Látod? Igazságtalan vádoltál meg, hogy elvettem a ceruzádat, pedig megtaláltuk a bal alatt, véletlenül gurult oda. Ezért nem volt érdemes árulkodni a tanítónéninek. Tudjátok mit, felejtsük el az egészet. Ez a gyönyörű fa is jelzi, hogy ma karácsony van, ilyenkor kibékülnek a haragosok is. Kezed rá, Szent Amike! Holnap a tónál találkozunk, meglátjuk, ki lesz a leggyorsabb korcsolyázásban. Szevasztok! Holnap találkozunk! Az emberek mellett neked is szép ünnep lett a karácsony. Te és a társaid szép ajándékot kaptatok. Úgy örülök, hogy ma karácsonyban ajándékot kaptam. Az emberek kedvesek egymáshoz. Minden rossz ellenére a jóság nem halt meg a földön. Ez a legszebb nap. Boldog karácsony, szép fenyő barátom. Neked is boldog karácsony, pici verért.